még egyet. Vegyél ívelek. De miért? Na, mehet, indítsad. Öcsém, nagyon fasz az autód, úgy csillogsz, mint Csula a csempén. Így van. Szerinted mi volt a cél? Jogos. Képviselem a hazát az zászlómmal ráadásul. Ez milyen ország zászlaja? Mondd már meg nekem, nem lenni tisztán, Bingisztán? Nem, Zedország. Ja, szóljál. Azt hiszem én is annál jöttem, de már nem tudom. A szüleim eladtak. Hát nem jó tették. Nagy érték vagy ám. Már mint egy kilóra? Nem, figyelj ma méretre. Szerinted persze, hogy kilóra. Megyek. Hál' Istennek, nekem még megvan. Lettél volna zsidó, akkor lettél volna baj. Jaj, belésém erre gondolni. Mit is mondtál múltkor viccet? Jött, mi Ez is hiányzik volt a már. zsidókkal teli repülőről, srácok? Mi hiányzik a zsidókkal teli repülőről? Mi hiányzik? Mesélj! Egy kiló fityma. Á, tényleg, jól van. Azt hittem a disznóhús. Az ingyen disznóz ráadásul, csak hogy dilemmát adjunk neki. Fék? Elértem. Aztán mondtad egész. Semmi. Hopp! Eléred? Ellövöd? Az nem jó, szar van a... Nincs Calculated. semmi a palacsintában. Hát üresen eszette elmebeteg. Tudod, hogy fogyóznom kell. Te, fogyózni. Vékony a határon Nutella meg a szar között. Csak az íze más, nem tudom, hogy vagy vele. Meg az állag, de hát kinek mi ugyebár? Előttem. Szart mondtam, nem fost. Ja, bocsánat, szar a fülem. De hát kinek mi? Nálad ezek szerint anyádék nem biztos, hogy mindig Nutellát töltenek. Hát nem tudom. Mikor hogy telik, tudod ám? Hát aztán huncut kurveget, az ugye nem gól. Eléred. Gól. Nem éred el, buzi vagy. Elértem, ennyit. Mit akarsz? Azt ki is kéne védeni. Hát védjed. Várjál, mert éppen emésztek. Olyan faca-pacalt ettem. Faca-pacal. Nyugi, nincs benne senki, vedd fel a boostot. De megöl. Hova tűntél, barátom? Levegő. 9-11-eztél. Megyek hátra munícióért. Épp, hogy csak elértem. Ó, azt a román tetves kurva anyát. Mi nyari? Van. Bent van. Ó, te szerencsétlen! Te szerencsétlen állat, Hát de mit te! csinál? De hova mész? Ott jó volt a kebab. Mit, hova megyek? Hát ugye elküldtél a Tesco-ba? Nincs ilyen. Jó van, kezdjünk egy normálisan beszélni. Mennyi cigány? Ott szoroztam, és arra jutottam, hogy te büdös kurva anyád. Megyek rá. Hopp, lefogtam. Menj a kurva anyádba, én is éppen oda megyek. Itt bám molesztáltam egy embert. De mit csinál? Ugye nem megy be? Hát de mit csinálsz? Hát hon vagy már? Egyedül jársz? Hát mit csinálok? Hát Lukas a markad ember. Eladod a meccset, öcsém. Eladod. Téged adlak el. Olyan nagy az orrod, hogy a zsákutcából csak tolatva tudsz kijönni, ember. Jó. Ott van beadva, miért jársz, cigány? Ha mennyit fizettek neked? Ilyen demóra az úr ilyen
A melék! Miért? A melék kurva anyja! Szép az, szép az. Menj rá, menj rá. Nyugodjál meg, engem most elkapott a hív. Mi? A rászkevei hív. Ketten is. Nagyon jó. Viszem a gyereket, 1v1 van. De mi nem vagy így? Tarcsimbú. Megyek. Amire elvittem a gyereket 0 busztál. Nem érni el. Hát ilyen nincs. Lődd el. Mellé. Demo. Nagyon szép. Ki járt már a büdöst? Kiárt. Nem mennek, mellé mentem. Te vagy. Itt vagyok minden. Valamit produkcióra ne éljél már. Hát ez geci szar volt. Megyek én. Akkor menjél te. Nincs busztom, barátom. Nem akarlak kekeseríteni, és az kapura megy, te még mellé mész. De ha Hát mész rá, nem hiszem el, hogy már megint alkut kötöttél az ördöggél. Megyek. Menjél te meleg. Nyugi. Én vagyok falon. Levédeni ciga. Az. Nem védeni le ciga. Öcsém, hé. De nézd meg, varázsol a Az a gond. Tudom mi a gond, te lenni fény, de ő akkora cigány lenni, hogy taszítani fény. Jön, menj. Ez lenni a probléma, ez lenni. Hogy nem halt meg? Bunda. Hoppá! Ég. Megy keresztpassz. Becsület gólt, légy szíves. Édes. Hát nem hiszem el, hogy nem bírtam befékezni. Ez még jó. Na, De most ez is lett volna bizonyítja, az élet olyan, mint egy gyuborka. Egyszer a kezedben, 10-szer a seggedben. gól. Így van. Inkább 11-szer. Ez legyen a mai videó tanulsága, gyermekeim. Nem baj, megnyerjük most ezt. Megyek. Ahogy mondod, ha nem nyerik meg, buzi vagy. Na menjél. Te, közép. Hopp! Azt hittem beadni Mastiflik, vagy mi a fasz. Nem sikerült gól. Kell a boost előtte. Tudod mit kéne hozni? Scarabot. Nem jó, túl erősen jön. Titkos Hoppá! mikkentyűt. Titkos mikkentyű. Az gól. Majdnem. Megyek rá. Mennyi ma? Azt a mondtad kurva éget, mi a fasz történik itt? Ide adja nekem, elérem. Levédi a... Etelköz, menjél! Jaj, de nagy. Köszönöm, már sokan mondták! Nem az. Majd ha vége, figyelj már, átjönnél, mert a doktor úr azt mondta, nem emelhetek nagyot, és vécéznem kell. Jó van. A nagy az nem 3 centiméter kezdődik. 2-nél. Menjél már. Azt mondod? Hát akkor nekem Guinness rekord. Megyek. Én. De cél. Én. Te büdös. Nem mondok semmit, mert így is már tiltó listára kerül. Blacklist.
Ne basszam már meg a kurva eget, hogy elvitte kettőnk közt. Védtem, nyugodjál meg! Hoppá! Lőd el! Elrontja. Előtte. Keep calm. Eléd vissza! Ide. Ment! Nincs boostom. Nekem sincs, elfogytam! Hazaérsz! Lófaszt. Ilyen nincs a világon. Engedd el. Megyek. Lopom a boostot. Hoppá! Egy fék. Passz neked. Bengőr. Nagyon szeretlek. Már kötni hátra a póthaj. Menni tért bele neked. Nagyon szép. Így tovább. Megyék rá. Te leszel. Rámenős. Elére. Rámenes vagyok. Én szeretem a ráment. Ahogy mondod. De nagyon jó. 2v1 van, belövöd. Nem jó, nem szeretlek. Hát én... Ilyen Lukas Markó fene gyereket, mint te. Na jól van. Passz. Nagyon jó. Fogtam. Ez gól. Engedd is el. Én nem kivédi. Habci, sok volt a kebab. Hát hisz ezt is. Hát kibaszott Manuel Neuer. Menjen rá. Nagyon szép lövés. Nulla boost. Megoldom. Nagyon jó. Szép volt. Jó lövés, bedobás. Hoppá! Azt hittem még a végén beleérsz. Én is már. Ne, ding! A huncut kurva eget, megint. Ott volt a zsidó galamb. A megfigyelő galamb. Passz le. Nagyon szép. Nagyon jó, neked vissza. Nem, Ide, nem hátra, nem. Megint fizettek neked. Hát ilyen nincs. Nem bírsz a véreddel meg a pénztárcaddal. Nem jöhetsz rá. Rájössz, nem adnak oda. Nem fizetnek ki. Mennyit fizetnek? Eleget. Az mit jelent? Egy kebabra elég. Kettőre is. Azt a kurva, azt hittem belövik. Te. Én vagyok. Hopp. Nagyon szép, nem tudom, hogy mi történik, de nagyon gyönyörű. Te vagy. Mit csinálsz? Nyugodjál meg, ne izguljál. Kurva isteni. Nem jó! Megyek rá, én. Te, Nincs indítasz! Ha buszod majd gyorsabban a valagad. Jaj, baszki, leesett. Jó menet volt, nem jó menet volt. Jó menet volt, igen, de már kicsit kifulladtam. Na mindegy, nyomjuk. Én is kicsit. Egy utolsó, gyerünk, meg kell nyerni az utolsó. Így van. Ha megnyerjük, mindenkinek fel kell iratkoznia. Ahogy mondod. Lehet kommentelni, de... Én azt javaslom mindenkinek. A véleményed olyan, mint a fing. Legjobb bent tartani. Így van. És valószínűleg büdös is, szóval... Csak tart bent. Kinek mi? Anyukám mindig angyalszarút fingik. Nekem néha folyékony. Az baj? Csak ha vécén vagy, akkor gond.
Amúgy nyugodtan. Úgy sem látszik, mert Igazad van. kéndünk keresztül a lábad, a csoroghat akármeddig. Olyan leszel, mint az erdőben az a két kis manó, aki szegény hülye gyerekek kenyérrel jelölték meg az utat. Hogy is hívták őket? Azt a két szerencsétlen. Nem tudom már. Rég volt már, tudod? Hát, élszem, tudom. Szegény azok is ilyen törpéknek lenni. Bele sem merek gondolni, hányszor léptek rájuk. Megnyerjük. Most megnyerjük. És boldogan eszem a kebabomat utána. Elhuntit kurva eget, hogy ilyen gazdag vagy. Ja, 1-0. Szulejman megint hozza a játékot. Megyek. Yeah. Apám úgyis csak azt mondta, hogy egy dolgom van, hogy ne növeljem vagy csökkentsem a populációt. Megdöglök. Én csökkentem, te? Tehát a növelés részem maradt. Látom, Közép. hát akkor most már csinálni kell egy gyereket, az a tapasztalat, vagy hát egy kis autót esetben. Ide! Hoppá! Elment a Tesco-ba. Ne a kapufával csinált, hanem velem. Ja, hova mész? Azt a huncit, igen. Na, kis 9 pontú. Nyerjük ezt meg. Mennyire fog be a szadat? Hopp, fék, F-ékeltem. Jön. Na, már 59, de van az 61 is, lehet. Azt véded, ugye? Ja. Jól van, megigyeztem. Amúgy most nézem, hogy testvérekkel vagyunk. Mohamed. Testvérek! Tényleg igazad van. Menjél. De lehet, hogy britek. Azt hiszem- Nagyon elterjedt név a Mohamed. Az is igaz. Ezzel nem bírok vitatkozni. A nevük is fordítva van, oda van írva. Mohamed HM. Azt tudom mit jelent. Magyar Honvédség Mohamed. Na mit szólsz hozzá? Igazad van. De menjél, ne pofázzál! Hát én megyek a kurva anyádba. Helyes. Hát öcsém, Hát mellé. komolyan. Nem tudsz célozni? Szkópot tegyek a labdára? Tetoszkópot, vagy mi adjász, amit a doktorok néznek. Jó, egyet itt, a Mohamedet molesztálom. Ej! De passz. Üres kapura kellett volna belőnöd. Ellökött. Te vagy. Hello. Hey, Elvitték! mit csinál? És ki nem a busztot Mit csinál? akkoltam. Mit csinálsz? Vered a passzod a sarokba, komolyan. Nem is igaz. Megyek. Csöved vered. Menjél. Olajat folyik ma. Verjem a nívópálcát. Menjél. Gyere. Megyek én. Ellökik egymást. Túloldalt. Gól. Nagyon ügyes. Double tap. Néha Double tap. Láttad milyen szép? Elég szól. Apát, passzát. Jó van, már még mondtam. A vélemény olyan, mint a fing. Legjobb intertani. Menj már rá. Nagyon szép. Egy afkolt. Hova repülsz? Nagyon jó. Elvittem egyet a cigány felé. Telepre. Nézd meg, hallod? Ilyenek kénenek pilótának, ezek biztos mindig betalálnának a jó helyre. 3 R8, az mit Én ezt jelent? mondom. Ne, az az Audi. Tényleg igaz. Audi R8.
De olyan kocsi nincs a játékban, nem? Menj már a De picsába. ha te engem molesztálnál, akkor lehet tudnék gondolkodni. Az? Nagyon szép pac. Ja. Amúgy Mohamed az apád vagy a fiad volt? Most ezen gondolkszom. Mindkettő, mindkettő. Mindkettő. Nevek felváltva jönnek a családba. Szulajmán Mohamed. Megyek. Ja, értem, aha. Nagyon kreatív. Biztos még akarod támadni a magyarokat amúgy? Nem rossz baj, de nagy geci vagy. Nekem a második nyelv lenni magyar. Nem támadni senki. Hova megy az öcskös? Életem lövése volt. Hát ezek- Volna, ha gót három. Ezek szerintem csak ilyen elszabadult négerek. Igaz lehet, Tudod- lehet. A vissza Tudod, mit kap a néger gyerek karácsonyra? Tudod, mit kap a néger gyerek karácsonyra? Mesélj. A biciklidet. Jó volt? Hát, Gici, hogyha látom nem tetszett, mert beengedtél egy gólt, jól van. Ennyire szarvic volt. Ennyire szarvic volt. Kurva anyád. Hogy beszélünk? Na, megyek. Jó van, na bazd meg, na menjél. Jó? Te. Én vagyok. Akasz anyád. Menjél rá. De megöl! Hova tűntél? De Ötipó. megöl! De hát én előtte előni labda. Jó. Kös fel a szakálladat. Nyerjük ezt meg. Kezeket föl, lábak a zsebre. Na. Segget széthúzni. Mi ez valami meleg parti a szájérral? Fék? Hoppá! Ne aggódj, így akkor. Hoppá! Hoppá! Na, ez ilyen fantomfoci. Az gond. Ott Nagyon jó, arra megyek. Így kellett dodge. Nem megy be. De bemegy. Nem hiszem el, hogy az élet egy ajándék. Mi ez a kedvenc Elkurta. dalod? Izgul. Nézd meg otthon, hogy élnek anyádék. Jaj, én is izgulok. Jaj, hova mész? Tessék, vigyél. Én megvárom a muníciót. Ezt nem várom meg, ez hosszú. Háborúba készülsz. Hát anya meglátja a bizonyítást, lesz itt háború. Mögé! Nem jó mögé. Hát én letatlak, és kiszem. De nincs ilyen, kapura lőni, öbbe leérni, és mi gól? Te hol vagy? Nem is látlak, ahogy visszajátszál. Hihetetlen vagy. Megyek. Mi ha vehetni egy kis szabadságot, nem? Te vér lehet. Ember. Nagyon jó. Mennyire? Azt elkurja, izgul, csak lőd előre. Valahogy, valami produktum. Demoztak. Mohamed. Éppen, hogy kivédte. Elszálltam, mint a faluba az áram. Jó! Véded? De nincs muníció. Hát nem hiszem el. Jó, még egy becsület. Ezek nagyon rosszak. Megyek. Nem jó, ellopták az internetünket. Bocsánat, csak kommunikálok. Na. Te vagy. Csak ez a fók nigger, ez kampok csétén, hogy vataszív. Nem jó. Lőd be! Há, na legalább Nagyon lőttem jó. egy gólt. Végre lőttél egy gólt. Rád fért már. Ugye? Na jó. Én ki? 6-7 lett, 6-7. Így van. 6-7. Szerintem elég volt. Elég volt, mert Dia konkrétan 3-ról az összes 2, idegpálya most dia megszűnt. 2 vagyok.
Haladtunk, Road to G, road to csak G, visszafele, csak visszafele. Semmi baj. road to G. Na, Na jól van, semmi gond. srácok, köszönjük, hogy megnéztétek ezt a videót. Remélem élveztétek annyira, mint mi. És remélem várjátok majd a következőt. A következőben találkozunk. Abszolút. Addig is viszont, sziasztok! Oh, hello, hello. Salam alaikum. Így van, szalam aleikum. Puszipa.